Semmit, csináld nyugodtan, pakolt ki a cuccokat. Hát két órája mentünk el. Na, sikerült cipőket is hozni. Igen, beraktam egy pár, beraktam. Most elég nejlont a vizes cuccoknak, vagy majd egybe rakod? Hát majd adunk kukát is. Hát belerakom ebbe a cipőket, csak szóval kitalálom a mindet. Hát meg úgyis hazaviszünk, tehát ott már persze. És rakom ki szállni, és mi lesz az első? Végül is mindegy, hogy mivel kezdjük. Hát, hogyha megtaláljuk, vagy ha utána a víz megmarad a kárban, akkor valami tiszta legyen. Tehát a legtisztább cipő. Zsömi, ő kinyitja az ajtót. Ó, milyen mocskátok van. Az igény. Meg lehet-e simogatni? Persze, csak most nagyon össze van állva a szőre, mert le kell nyílatnom. Még szép ez, a 13 éves lesz. Kicsit vagyon volt az ára is, nem? De ahogy is ajándékba kaptuk. Ajándékba kapta? Igen, nem akarta őt senki. Kis vörös csúnya cica volt. Igen, kis náthás volt nagyon. Azt mondták, annyi bajunk lesz vele, adóta sincs vele. Semmi bajunk nincsen. Jó cica, meg okos. Hát Pesten ugye már, mi ott együtt vagyunk azóta. Igen, abban az évben kaptuk. Te úgyis egy sztár vagy. A fotózásokon is tudunk. Annyi csajszi fotóz, mint Pesten laktunk. Minden, akik ugye volt műterem, és akik jöttek fotózkodni, lányok, jaj, cicával hagyok a közös képet, ja. Zsöminek annyi közös képe van csajokkal, hogy ez hihetetlen. Csináltad azt, hogy kinyitod az ajtót és hátramész, és onnan egész a lakost is tudsz csinálni. De tudod, én nem is láttam, ráláttam. Nézd egy kicsit én. Most azt kellene, hogy mit csinálják. Például a Google is nézi a kis autót. Igen. Azokat a James Bondosokat. Jó, akkor ezt visszarakom. És ide is mutathatod az egyiket. Nézzem. Kicsavarom. Először a... majd a csizmádat húzna, amit még Gábor fel tudsz tenni. Ilyen törőköző. Na, szerintem itt törőközzél majd. Úgy se jön más helyetted, úgyhogy... Jó. Már úgy értem, hogy ugye most nem cserélődünk, hanem... Hol találom a kölcsönél? Az ágyon van, egy narancssárga. Ja, rajta van a Mi van rajtad? Harisnya, bugyi? Melltartó, minden van, ugye? Okay. Igen, de ezt most már ne vedd föl. Hát fordulj meg, és kezd el levenni a cuccot magadról. Ez csak verk. Hát de hol nem. Lesz nevet föl, hogy vetközik? Hát de csak annyi, hogy elkezdi levenni, nem fogom végig fölvenni. Ja. Tehát, hogy háttal állsz és húzod fölfelé, úgy. Jó, oké. Na jó.
Nem, mondom, a múltkor én is úgy jártam, hogy... Hogy? Ahogy nem maradt. Jó ez a kép, a rózsaszín, ez milyen jó. Igen. De ez nem vettél a harisnyát? Kellene, hogy... Uh-huh. Van harisnyát? Hát még egy harisnyám van az a helyzet. Mondjuk nem baj, ez most ilyen beziklában kezdődik. Azt is kell, hogy... A kíváncsi kamera mindenkihez. Kell ilyen rövid verket, ilyen kis pillanatképeket összevágni, hogy így készül a történet. Elég puszhatod a tükröt, hogyha kényelmesebb. Jó, így Oké, mehetsz be oda. Szerintem így könnyebb kicsavolni. Már hol? Bent. Persze. Bent, hogy ne legyen minden vizes, mert itt a... Nagyon a vízbe se. Cipőt is leveheted. Okay. Jó. Fordulj háttal és úgy kezd el lemenni a törzsöt. Jó. Mikor csináltál először ilyet? Hány éve volt az? Szerintem 11-12 éve. Olyas. De akkor is többször hívtak, nem? Vagy... Igen, többször voltam. Talán 3-4 alkalommal voltam. Aha. Egyet visszautasítottam, még volt valami sáros dolog, de akkor... A saros nem jön be? Hát nem, nem volt időm akkor. Ja, nem volt idő, de egyébként bevállaltad volna? Nem, de láttad, hogy, hogy milyenek a saras videók? Nem, nem, csak úgy érdek, én másképp gondoltam. Mutatok, majd mutatok. Hát ugyanez, csak sár, nem víz. Jaj. Úgyhogy ennyi. Hát egy kicsit beavatott a dologba, elmesélt egy pár részletet. Mi a saras? Jó, most hol állsz? Jó, megállok. Maradjunk, jó. Hát majd annyi, hogy még itt nagyon száraz vagy meg itt, tehát jó. Amikor mondom, hogy mehet, akkor figyelj arra, hogy jó. Ez is jó. Hát átveszed a másik között, és akkor a választod között. Mehet.
Jó, a tájnek becsülés, bocsánat csak. És... megszáradsz, jó. Ez a székük, hogy ennek oké, okay, azt mondja, hogy... mehet. Jó nekem? Oké. Na, megvagyunk. Készen vagy, ügyes voltál. Mehetsz visszacsavargatni. Jó. Nem fázol? Nem. Akkor jó. Visszavett.